Magyar és kínai népi hangszert ábrázoló bélyeget bocsátott ki a Magyar Posta a kínai holdúj évhez kapcsolódva. A Budapesti Kínai Kulturális Központban tartott ünnepségen a Nemzetgazdasági Minisztérium államtitkára arról beszélt, hogy a magyar-kínai kapcsolatok stabilitást és növekedési lehetőséget jelentenek hazánk számára. A kucseng egy ősi, fából készült hagyományos kínai húros hangszer, ami akár avantgárd zenében és jazzben is megszólalhat. Hasonló felépítésű a magyar népi hangszer, a citera is, amit pengetéssel szólaltatnak meg. Ez a két zenéeszköz inspirálta a legújabb bélyegét a Magyar Postának, amelyet a Budapesti Kínai Kulturális Központban mutattak be elsőnek. Nem csak a két ország gazdag és egyedi zenei kultúráját mutatja be, hanem a földrajzi és nyelvi határokon átívelő mély barátságot is szimbolizálja a kínai és a magyar nép között. Fogalmazott Van Rudong, a Budapesti Kínai Kulturális Központ igazgatója. Immár 13 éve hagyomány, hogy a posta alkalmi kisívet bocsát ki a közelgő kínai új évhez kapcsolódóan. Ezúttal a Nemzetek Kincsei sorozat a két ország jellegzetes kulturális és művészeti örökségeit mutatja be. Ez a bélyeg nem csak a kínai-magyar kulturális együttműködés egy újabb fontos pillanatát örökíti meg, hanem lehetővé teszi, hogy a két nemzet kincsei hosszú távon is visszhangra találjanak a kultúra világában, hangsúlyozta a Kínai Népköztársaság magyarországi nagykövete. Magyarország és Kína között már olyan átfogó stratégiai partnerség jött létre, amely gazdasági, kulturális, társadalmi és közösségi szinten is hosszú távra szól. Erről már a Nemzetgazdasági Minisztérium államtitkára beszélt, emlékeztetve arra, hogy Kína az első európai autógyárát építi Magyarországon. Magyarország továbbra is abban érdekelt, hogy hidat képezzen kelet és nyugat között. Nem blokkokban gondolkodunk, hanem együttműködésekben. Hiszünk abban, hogy a magyar-kínai kapcsolatok jó példát mutatnak arra, hogyan lehet kölcsönös előnyök mentén egymás kulturális értékeit tiszteletben tartva stratégiai partnerséget építeni. A magyar és kínai népi hangszerek bélyeget a postákon és az interneten is meg lehet vásárolni. Ez volt a Híradó.